Sziasztok gyerekek, én lecsaptam és vagyok, és itt vagyunk egy 10 perc alatt teli chest kihívással. Kezdjük is el. Először is megöljük ezt a tehenet. Hát ha nekünk nem adott, akkor a csirke adja nekünk. Jó, volna. Egy 3 darab. Craftolni nem fogok semmit. Jó, és itt meg is egyben. Itt van kő, itt egy textúra van bent, és na, jó, ide egy fiorítok is. Nagyon remélem, hogy sikerülni fog, és ja, mit tudok még hozni felszínről, mondjuk hozok egy kis fát gyorsan. Mondjuk teheneket még ölhetek, hogy legyetek ezt gyorsátok ütésre. Hát ha még ad bőrt még kell. Jössz vissza! Na! Gyere majd ide! Ide hagyom. Gyors kiszedek fát. Jó, ez a pikacs is jó. Utáns vissza. Ott látok cukornyelvet is, azért is elmegyünk. Ez lehet még egy kis homokot is kell majd szedni. Áj, gyerekek, akkor meg minden baja van ennek. Jó, hogy nem áll, van egy templomunk is. Áj, le kéne belemenni. Szerintem meg is fogom tenni. Hozunk akkor homokot. Na, egy homok. Add már homokot. A lapját, ez nagyon rossz. De még egy kaktuszt is hozok akkor már. Jó. Au. Homokkő, ez is jöhet. Ezt felépítek kicsit. Jó, menjünk be a templomba, és onnan lentről is hozunk egy csomó dolgot. Reméljük sok mindent fogunk kapni. Nagyon gyors megleásunk. Ez jó. Okés. Ne is rávettem a nyomólapra, gyorsan tudok hosszuk ki. Jaj. Mindegy, fogunk enchant könyvet is. Jaj, még ne építsek föl. El is kéne hozni egy kicsit. Minden anyagot fel kell használni ahhoz, hogy kijussunk innen. Jó, és már futok is a chesthez, hogy ilyet hozunk. Még van 6 percünk körülbelül. Ez hátbotot, tudod, jó? Itt a chest. Jó, utána belepakolunk, amit tudunk. Nem tudom, ezt inkább kiveszem, hogy ne legyen csalás. Akkor mi állapban még milyen anyagot tudunk még szerezni. Kicsit lemegyek, hát találunk szenet. Vagy vasat, jó szél már van. Okés. Most vasat kéne, vasunk is van. Jó, másért nem kell innen nagyon. Akkor mennyit tudsz kelni? Még 2. Szedek egy ilyen világot. És ott az a banán, azt mondja gyorsan, hogy kell, hogy jó szép, hogy a kihívás már kész van.
plusz ebben a világban még a templom kihívás is megjelenik, tehát egész jó lenne. Jó. Hát kész vagyunk a kihívással, remélem tetszett nektek, én Lecsapatban is voltam, sziasztok!